Mindenkit szeretettel köszöntök. Hívom égi vezetőinket. Hívok minden erőt, akik az isteni tervet vezetik a fény oldalán. A következő 21 napban barlangokban járunk. Minden este megkeressük azt a helyet, ahol gyógyvizeink folynak. Megtaláljuk azon kürtőket, ahol átjárható egész Magyarország. Minden erőnkkel azon dolgozunk, hogy föld alatti barlangi vizeinket szeretettel töltsük fel, és elindulunk fizikai síkon is. Minden vízcsepp, minden vízminőség átalakul, ha meditációval, imával, szeretettel vesszük körbe. A víz minden rezgést felvesz, minden erőt magával visz. A víz szerkezete állandó mozgásban van, gyönyörű struktúrákat vesz fel, ha szeretettel öleljük át. Gondolj aktelekre. Ha nem voltál még e helyen, csak mondd ki a barlang nevét, és energetikailag bevonzod. Akteleki cseppkőbarlang. 2016 áprilisában a barlangban meditálunk majd. A cél, hogy körbejárva Nagy Magyarországot, mindenhol a szeretet víz struktúráját alakítsuk ki. Minden barlang, melyet égi vezetőink kijelölnek, egész országunkat átöleli. Minden vízcsepp, kis patak, barlangi tó, folyó vigye tovább a meditáció szeretet rezgését. A szeretet rezgésével folyik tovább, emelkedik a magasba, s a barlangi környezetet elhagyva emelkedik a felszínre. Minden vízér, minden rezgés összeér. Minden vízcsepp, mely felvette a szeretet rezgését, továbbadja a mellette lévő vízcsepp társának, mint egy zenekar, ahol a hangrezgése tovább fut, és megtalálva az emberi lelkeket, a szeretet szárnyal. Minden szív szeretettel töltődik fel. Ezt az érzést küldjük most az akteleki cseppkőbarlang falai közé. Lesz egy hang, egy indiánoktól kapott kristálytál, mely ezt ott a barlangban felerősíti, s küldi tovább barlangról barlangra. Ha te is részese szeretnél lenni Magyarország szeretettel feltöltésének, mehetünk együtt egy csapatban.
és az isteni terv ezen része végén minden megjelölt barlangot csapataink egyszerre töltik szeretettel. Minden fény oldalán dolgozó erő egyszerre tölti Magyarországot. Kérem azon meditáló csapatokat, akik vendégségbe jönnek hozzánk, mutassák meg saját magukat. Vendégségvárásunk szépen alakul. Meglátogatjuk egymást, megismerjük egymást. A feladat utat mutatni a keresőnek, utat mutatni a meditálónak, segíteni tanulni akarónak. Mindez szeretettel, erőszakmentesen, egy szerető nagy családdá válva. És most kérlek, emeld a két kezedet a mellkasod elé, és képzeld magad elé Nagy Magyarországot, a föld alatti barlangrendszereket, a föld alatti labirintusokat, kürtőket, folyosókat, medencéket, tele gyógyvizeinkkel. Töltsd fel fénnyel minden szegletét. Emelkedjék a rezgésszint. Töltsd fel energiával, fénnyel minden vízcseppet. Minden erőddel arra koncentrálj, hogy vizeink átitatódjanak szereteteddel. Most emelkedjék ez a rezgés a felszín felé, és itassa át a szomorúság helyeit örömmel. Itassa át az országot szeretettel, megbecsüléssel, boldogsággal. Töltse fel az embereket bizakodással, bizalommal, tudásvággyal, tudatosságvággyal, erővel, egészségvággyal, családszeretettel, vágyakkal, tervekkel, mert ez az, amire a világnak szüksége van. Várlak a térben minden este, 21 óra 12 perckor 10 percen át. Nem sokára vendégségbe indulunk. Megismerkedünk a többi meditációs technikával, a többi módszerrel. Tanuljunk másoktól, növekedjünk tudásban, egységben. Találd meg a saját utadat, helyedet. Várunk szeretettel a kollektív térben. A cél együtt, egymással, szeretetben egymást megbecsülve. Köszönöm, hogy veled lehettem. www.energologia.hu